Benjamin vagyok, és eljöttünk tesztelni pár etetőkaját a jövő héti versenyre. A tó, ahol vagyunk, az a Füzitői Kavicsbánya tó, ahol gyönyörű szép pontyok, amúrok és tokok is találhatóak. A dévér állománya is nagyon szép nagy, 3 kilós dévérek is lakoznak benne. Na most bemutatnám az etetőkaját. Bemutatnám a csalikat és az etetőkajákat. Elsősorban élő anyaggal próbálunk csalizni. Meglátjuk, hogy fog beválni. Közben találtam egy előkét a csontik között, de mindegy. Csontival próbálunk akár puhapelletet is kipróbáljuk. Dippeket próbálunk ki, mert fontos a dippezés már a leülő vízben. Valamint földi gilisztát próbálunk. Az etetőkaják, amikkel tesztelgetni fogjuk, hogy sikerülnek vonzani a halakat. Az egyik az a Dynamite Baits, a Red Krill 1 mm-es mikropellete. Itt van bekeverve. Tökéletes. Már előző nap keverem be mindig az etetőkaját, mert akkor sokkal jobb lesz az állaga, és nem kell annyit várni a másnapi horgászaton. A másik, az pedig a Dynamite Baits szintén ugyanaz a Red Krill etetőkaja, de ez viszont már simán csak etető. Method szereléket használok, ami egy darab 80 g-os Method kosárból áll, Preston. Azért van szükség ekkora kosárra, mert nagy távokat akarunk elérni, mert a halak már a hűvösebb vízbe beljebb merészkednek a tóba. A horgom az egy A1-es gamakacsú Team Feeder horog, 8-as méretben. Az előkém az egy fonodamírból készült 12-es mm átmérőjű előke, amit egy forgó köt össze a dobó előkével, ami egy 20-as fonod zsinórból van, és gumigyöngyökkel van megütköztetve. És itt fenn is van egy ütköztető, hogy jobban akadjon a hal. Na most megmutatom, hogyan csalizok fel. Az első próbára arra gondoltam, hogy egy szem csonti. Elég érdekes próbálkozás, de közéje akarok tenni egy kis gilisztát is, csak meg kell őket keresnem. Egy kicsit leveszek a földből. Egyébként még ez is jól lenne etetőkajának, mert úgy felhősít, hogy csak nem. Találtam is egyet, amit így fogok feltűzni a horogra. Hoppá. Nem túl nagy giliszták, de ez pont tökéletes lesz. Egyszer ráfűzöm, egyszer tekertem rajta, majd még egyszer. Így fog kinézni. Ezzel múltkor egy hete rengeteg tokot fogtak, nagy örömünkre, gilisztával. Érdekes, hogy ezt szeretik. Ide leteszem a etetőkajákat. És úgy csinálom a megtöltést, hogy először teszek az aljára egy kis etetőkaját, nem sokat, épp hogy csak az alját belepje, azután beleteszem a horgot, majd még szórok rá egy kis mikropelletet.
ami így néz ki. Majd jó erősen rányomom, hogy a hosszú dobásnál nehogy leessen róla. Pontosan, ahol vagy. Az első hal már meg is van. Az első hal ezen a napon egy gyönyörű szép tükrös ponty. Nagyon erős volt, gyönyörűen küzdött. Vissza a kíméletes bánásmóddal szájból engedjük. Gyönyörű. Ez is egy szép dévér, ami gilisztárra jött. Mehet is vissza. Hol van a törőkönyv? Nézzük, az összegzés. A mai napon 20 darab dévérkeszteget sikerült horogra csalnunk, és 2 darab pontyot, egy tükröst és egy pikkelyest, egy tőpontyot. 4 kg körüliek voltak, és volt egy... Végén akasztottam egy akkora halat, amivel nem tudtam sajnos bírni, ezért beszakított, mert finom szerelékkel horgáztam, és nem jött össze sajnos. A végeredmény nagyon jól sikerült, jó etetőkaját tudtunk kiválasztani, a